Üdvözöllek benneteket ezen a felvételen. Mi az ő következő lépése? Ezt megtekintjük ennél a jóslásnál. Az ő jelenlegi helyzetére itt ez a kártya utal. Itt lesz mozgás. Előre mennek a dolgok. Ő nagyot ugrik előre. Megvan nála a bátorság és a lelkesedés, de lehet, hogy eltúloz valamit, nem gondolja át most a dolgokat. Itt látható a kos jegyének, Mars bolygónak a szimbóluma, ez lehet egy új irány, egy új kezdet. És itt van a nyilas jegye, azon kívül Jupiter bolygó szimbóluma, az utalhat utazásokra, külföldi kapcsolatokra, vagy egy belső spirituális útra is. Mi befolyásolja őt? Itt látható ez a főpap, és ez a főpap esküszik valamire. Ő is esküszik valamire, és hihetsz a szavában, hiszen becsületes. És amit ez a főpap még jelent, ez az ő hite. Tehát megvan nála ez az érteklődési kör, ami a hitét illeti, vagy egy spirituális területet. És mit fog tenni konkrétan? Az itt látható, itt is van egy nagy ugrás előre, így közeledik hozzád. De néha olyan, mint egy bohóc, hiszen nem gondolja át a dolgokat, elsieti az eseményeket, nem tudja azt, hogyan tud hozzád érkezni. Eléri ezt a partot, vagy lezuhan a mélybe. Nem tudja, hogyan fogsz viselkedni vele szemben. Lehet, hogy ő olyan dolgokat mond a közeljövőben, amit ő nem gondolt át, és lehet, hogy emiatt lezuhan a mélybe szimbolikusan, persze, és akkor nem tud odaérkezni hozzád, hiszen elfordulsz tőle. És hogy viselkedj vele szemben? Itt az a fontos, hogy te állj a középpontban, erre utal az oroszlán jegyének a szimbóluma, és a nap, ugyanúgy, mint a naprendszerben, a nap áll a középpontban, és a te életedben te vagy a központi téma. Ez sikert hoz neked, hiszen itt látható ez az aranyeső, ami jelenti a szerencsét a párkapcsolatban, és jelenti az anyagi jólétet, a sikereket is. Itt újra megjelenik a nyilas jegye és Jupiter bolygó szimbóluma. Ez jelentett külföldi kapcsolatokat, de jelentett egy spirituális területet is. Lehet, hogy ez a hivatásod, és itt látható az arany eső, tehát ez nyereményekkel jár. És mi az energia mező, ami összefűz benneteket? Itt látható, hogy lesz egy közös otthon, itt van a melegség, a tűz eleme, valami lelkesít téged, vagy ő keresi a kapcsolatot hozzád, valamit szeretne veled tisztázni, hiszen itt a tűznek van tisztító ereje is, de mivel olyan meggondolatlan, mint egy bohóc, lehet, hogy valamit ront a helyzeten, de ne vedd ezt személyesen. A lényeg az, hogy jó szándékokkal közeledik hozzád, és megbízhatsz benne. És én kívánok neked egy szép napot, nagyon sok szeretettel, Dender Rám!